Sziasztok, fiúk és lányok! Így van. Láttam róla egy kis információt az új Avatar játékról. Na, mi pedig... Ugye Mikulás sapka hiányában nem tudunk beöltözni Mikulásnak, de ennek ellenére nyomatunk egy kis Marvel's Midnight Sun befejezést. Ugye a szuperhősös univerzumból, ahol még zajlanak a folyamatok, tehát még nincsen vége a DLC-nek. Érdekességképpen. Csak nekem nincs hang, remélem. Szuper. Az egér belebagolta Atya Úristenbe is. Hol vagyok? Faszomba. De várj már, most, hogyha kell beszélni Dáliával, akkor... Yes? Ja. Choke the storm. Has your opinion of Storm changed? I was really unkind to her in the sewer. I spoke out of anger, and I regret it. The words you spoke held no truth? Yes. And no. It's complicated. Ja, az szép, ez komplikált, azt mondja. She cares about me and the Morlocks. And she Én szerintem Storm úgy You should tell her this. vigyáz a csarra, mint hogyha olyan közeli barátja lenne. Te szereted a Morlocksot? What are your thoughts on the Morlocks? They're my family. They took me in and we cared for each other. Ők a családja. We're all mutants just trying to get by. They are not wary of you? They were at first. They thought I was one of the X-Men. But once they saw I wanted to help, we built up trust. Is being an X-Men bad? Ja. Morlocks are used to being outcasts because of the way they look. There's a misunderstanding between the two groups, you know. Any plans to join the X-Men? Valami terv, hogy csatlakozza az X-menekhez? Have you reconsidered Storm's offer? I was worried about this. Igen, mondjuk Storm be tudná vinni. I have no idea. De nem hinné, hogy igen. Okay. You do not need to know right now. There's still so much about the X-Men I don't know about. And I Most tegyük felő ilyen hílelő karakter, akkor harc közben nem lenne jó, hogy őt is védelmezni kéne. Az árvaházról valami információt? How do you feel about leaving the orphanage? Conflicted. On one hand, I hated it. Every day was a reminder that I didn't belong. But I was surrounded by kids who felt the same way, and we became a family. You miss your friends. I do. Na, én nem bánom, megmentettünk, az a lényeg. But once I learned about the Morlocks, I knew I needed to help. Én megmentettük az embereket a Morlocksba. I'm forever grateful they took me in. Jó. Most már ki lett maxolva. I hope so. Kivel kell még itten konzultálni? Még itt is be tudok gyorsítozni a Common Roomba, hallod? Az igen. Kompliment. Várjál, Robbie Race. Tudok Deadpool-al nyomni egy komplimentet. Plusz 6 friendship. Az jó. Look at you, sweet talker.
Na most Scarlet Witch. If anybody's gonna understand looking funny, it's Na nem, a csaj. Jó. New breed vampire activity is down worldwide. Not to jinx it, but I think we're winning. Any sign of Dracula or Sin? None. They're off the board. Nem találni se Drakulának a jelét, se a Sinnek. Pedig mind a ketten elmenekültek, szóval Pockets of vampire activity will die out faster than Chewie itt még devours valaminek lenni kell a végén. anything. Anything else on your mind? Hát, nem igazán. Thanks, Carol. Sure thing. Na, haladjunk arrébb. De miért rakja ki a jelet hozzá, hogyha már beszéltünk vele? Az kész, elme baj. Még pengével. Várjál, itt kint. Utána gyurmázik. How did it feel when you fought Dracula? How do you think? He's still alive. You were not even the tiniest bit satisfied? All right, it was a little satisfying. But ask me again when I kill the guy. Még egyszer megkérdezem, akkor kinyírja a csávó. Na de várjál. Jó. Akkor már most át tudom adni Dahlia's resilience is inspiring. a napot. Tovább tudjuk léptetni. Na nézzük, mit ad ki az a mirror table. Mert itt valaminek még lenni kell, ez kizárt, hogy nem. Így befejezni a DLC-t, hogy mindenki túlélte. Azt nem hiszem. Tehát még itt egy Drakula boss harcnak lenni kell. 100%. Private message. Nagyon jó. Akkor a csajszkámmal beszélnünk kell először is. Hunter, a word? Na, I'm listening. mondhatod. I wanted to apologize. I'm afraid I came off a bit cold when we last spoke. I get it. As I said before, it is all right. I do not expect you to warm up to me right away. If we want to kick the temperature up in here, all I need to do is think of good thoughts. Hát lehet, hogy itt nem fogad nekünk Speaking literally? plusz szívecskéket. Yes, but that conversation is for another time. I see you are still hesitant in sharing parts of De néha meg igen, szóval nem értem. Mikor ad és mikor nem. To keep secrets, but I don't want to alarm anyone. Why would it be alarming? Hypothetically speaking, how would you feel if others learned that you could cause a hurricane if you became too upset? Powerful. Mondjuk sötét, de nem baj. I would almost feel unstoppable. Ah, but you have to remember that power comes with a Most a cost. 200-at vissza As a húztuk leader, the 199-re. thing I want is for my team to think I am unable to keep myself under control. Are you not tired of suppressing yourself? No. Having control keeps everyone safe. Let's leave it at that. I'd go into detail, but Ezek az elmúlt éjszakáról beszélnek? Gyanítom. keep doing what you're doing, and I'm sure we'll get there. Rising Storm. Attacks and Heroic have a 10% chance to apply stun. Igen. Hunter, a word. De jó, hogy most beszéltem a cseléddel. Mindegy, először megütjük itt a fejlesztést gyorsba, hogy a rosszba jegyem meg. Itt a Morbius laboratóriuma. My test tubes. Need a pick me up?
Start each mission with block. Recover health each turn. -10 willpower. Increase damage bonus applied to critical card. Chance for drawn cards to gain bonus damage. Recover health each turn. Wow. De várjál, chance to resist negative status effect. Bazd meg, a szabályosan nem éri meg őket benyomni. Elkészült a továbbfejlesztett Trace Room, ugye Storm fejlesztés. Danger Close. Ez még kell egy Storm küldetést végrehajtani. Morbiusszal kell a Laboratory 2-höz egy küldetést végrehajtani. És Storm Upgrade kellene még egy ehhez. Combat Item Seismatic. Szerintem ezt mindjárt megütjük. Igen, Essence-ek. Gamma Coil. Sometimes I even impress myself. Hát ez nem hozott valami új lapot. De már rá Storm kártya kell, akkor ezt a kettőt elvisszük. Talk Deadpool? Jesus! Hát hányan vagytok egy rakásra még? Na, jó, kutya is kell. És meg lett The Best Girl. Most már a kutyát innentől elengedjük. Hát ez nagy. Na, most itt minden is van. Tehát Yard Upgrade, továbbfejlesztett Trace Room. Bazeg, Storm nem lesz elérhető. Mert healelni kell. Combat bónusz fog kapni majd, még ennek ellenére. Venom. Hero is injured. Ő 2 nap múlva, ő 3 nap múlva, Deadpool 1 nap múlva. Akkor adjuk oda a pengének ezt a Strange-et. Stormnak kellene kártyát upgrade-elni, ha tudok. És tudok. Jó, de jó. Increased area of effect. Legyen ez. Interesting choice. Venom. Hát átalakítja Quickie.
Esetleg Deadpool, neki már nincs. Ability. Let's do this. Yeah, I guess it is a tough decision. Nem nagyon. Peace. Na, tehát akkor a franc megeszi. Vagy még menet közben kaptunk 2 üzenetet. Az egyiket Deadpooltól, hogy most megyünk oda, már is. I did not expect to meet you here. For real, having confessional in a church? It's like somebody couldn't think of anywhere better. You wish to confess something? You may have noticed that I mess around a lot. I'm the handsome, super buff comedic relief of the Abbey. Get this, it's all an act. I'm actually a magician. Hát csak nyomok benne egy viccet. An act. No, really? Legyen joke. You had me fooled. I'm a master baiter, Hunter. You just couldn't see it until now. And now that I have, I am scarred. Most, hogy a saját DLC-jébe nyomott be egy-két komoly viccet, de azt a számítva visszafogott egy karakter lett ebbe a játékba. Oh, I need no encouragement. So why do you turn everything into jokes? It's a hell of a lot easier than being vulnerable and showing my entire ass. Na jó. No one gets to see that for free. Do you ever get tired of keeping up this charade? Oh, you want to play charades? Here I thought we were having a serious conversation about how I'm completely faking it. So why put on this act if it is all De nem lesz a vége vajon? It protects me and it Szintet pushes léptünk people I volna. care about far away. We all know there's never a happy ending when I'm involved. That does not sound like a way to live. What would you do in my position? A barátság skálán. Majd meglátjuk. Fight harder. Fight harder to protect them. Start by being genuine. That's beautiful. I can see it as a motivational poster. I am being serious. Your loved ones need to know you are worried. I hate it when Na you're jó. right. You should know by now that I usually am. But there is something else you should know. None of us truly know what we are doing. Coming from you, that's rich. Akkor elvileg még van egy Storm. Always have it all figured out. You Ugye sure franc put on egyen a meg? good show. You ever worried about breaking down? I can be fixed. Nem, most szerezzük vissza All a the time. eldökött I try not to let it consume me. like pontot. Cool as a cucumber approach. A classic strat. Not sustainable though. We all just need to hold it together until the end. Then we can take a minute to ourselves. I'm clenched up all the time, Hunter. It makes my muscles look bigger. Look, I'm glad we cleared the air, but don't go telling people I'm actually a giant softie. I'd still like to keep my badass card. I think our colleagues would enjoy seeing this side. Badass card. Not as much as I enjoy being a menace. Alig. Sorry, Hunter. I'm gonna keep it on the DL for now. Is that the Deadpool lockdown? Nem hiszem. See? You get me. When you don't want to talk about De something, arra you gondolt. stick it in the hole. Hát én elállok. Recover 99 health each turn. Plus an additional 33 health for each Enfuego. Az igen. Még kell 25 és meg lesz a Legendary missionje Deadpoolnak. Azért az laza. Na, most Storm merre kolbászol? Ó, itt van pont. Something they don't tell you about leadership? All the paperwork. Dahlia left this morning for Xavier's school. You do not sound surprised.
Annyira meglepődtél rajta? Ő most a csaj elment? Mi a franc? The Morlocks were invited as well? Yes. Magic ferried everyone to the school. They'll be secure until the vampire threat is eradicated. I'm sure Dahlia is happy they were able to join her. It was her idea. Azt nem mondanám, hogy boldognak tűnt. Azért boldog volt, hogy túlélték. Igen. Recipe for disaster. A legalsó. She had a good role model to learn from. No, this was all her. She came to this decision despite my missteps. So, what are your plans now that she is safe? Hogy hogyan akarod megmenteni? It is only right that I return the favor. I will remain at the Abbey until your fight with Lilith is over. Oké. Ide be tudok gyors utazni, de viszont én szerintem itt nem lesz semmi, ami nekem kell. Heroic Essence-ből csinálna kreditet. Meg a kreditből gamma coilt. I'm here if you need me. Nagyon szuper. Tessék. Tutorial Final Chapter. A new story mission is now available on the mirror table. This mission to end the vampire trace once and for all may be taken at any time. Ami annyit takar, hogy egyszer és mindenkorra véget vet a vampír fenyegetésnek. Ez a story küldetés. New story unlocked. Tomb of Drakula. Hát igen, csak ez egy a baj, hogy Storm ugye lesérült. És nem tudom elindítani ezt a küldetést. Faszomba. De végül is én gyorsan kinéztem ezt a Deadpoolost. Defeat Vampire. Summoning Cycle, Operation Assault, Destroy Device, Capture Hydra Agent, Defeat Nest Mother, Defeat Heavy Enemies, Defeat Enemies, Defeat Vampire, meg még ez maradt itt, Supply Run. Én szerintem akkor Deadpoolost kell benyomjam. 4 ellenfelet kell Hunterrel káozni. KO 4 enemies in 3 turn. 3 kör alatt? Hát az simán össze fog jönni, nem? Spend 4 heroism in 1 turn. Deadpool-lal. Na várjál, mert Hunter. Meg szerintem Venom jön velünk. Hát így már most akkor megvan a plusz. Küldi, amit nem akartam. Sajnos, hogy meglegyen.
Defeat all enemies to complete the encounter. Maybe you can give them a lesson they won't forget. I like where your head's at. Tehát benne van egy vörös kártya. En fuego. Összeadta a kártya használatot, nagyon helyes. Ez is plusz 1. Hát, Deadpool Venom kombó. Ez 400-as, az 320-as. Ez megrecsent. VR Venom. Miért? Hát ez kész. Visszaadjuk Venomnak a páncélt. Az most mindjárt ki kell. Több kártyát nem tudunk használni. Ja, ott nincs semmi. Baszd meg. Hát ez nagyon obban van ez a köcsög arcú. Jó, meghagyjuk azt a 2 pontot. Az igen. Minden kártya bleedinget kapott, konkrétan. Deadpool-t egy se támadta. Igen. Ez érdekes. Holy Burst. Time is short. Nice. Maybe I should try hibernating for a couple hundred years. Én most már csak ennyi vámpírónak itt van a mappon. Őt kéne meggyengítenünk. Die kis dan meg hol.
Jó. Én ki tudjuk szedni a pártját a ládikóból ingyenesen. Vagyis hát ami benne van. Fuego. Na már mindenféleképp Deadpool-dal akarom. Ez mennyibe kerül? Egybe? Hát ez nem Deadpool, bazd meg! Oh my god! Jó, nem is ő volt kiválasztva. Kurva éget. Elvileg ez Deadpool-al K.O. Hát csak érdekes, hogy a Deadpoolnak meglette így a 4 K.O. Nem még benne biztos. Hát két kör alatt lement át. Nem tudom, igazából. Hova rakni? No, tehát ettől gyorsabban nem sokszor tudtam egy küldit megoldani. Még a alapjátékba, annó. Tavaly. De hát még az ez év elején volt, mikor befejeztem. Ott olyan január vége fele, valahogy. Hú, de ideg. Azt a mocskos. Jó. Akkor csak el tudjuk indítani pár másodpercen belül a küldetést. New Artifact Study. Hát meg én szerintem van új fejlesztés. Ugye 2 Storm upgrade meg lett. Itt van ez a Gloss. Heroic Essence. De először kinyitjuk az eszenciákat. Jó. Kártyákat. Sometimes I even impress myself. Van. Egyre volt rányomok. Meg a... igen. 4/5, 4/5. Hát ha gyanítom kellene, akkor Storm és Morbiusnak lehet, hogy egyszerre lesz meg ez a fejlesztés. Amúgy. Erre lesz esély. Ha mostani DLC fináléra gondolok. De hogy került ide a kutya mellé?
Give a critical card, taunt all enemies in area. Ne várja. Drop 4 card. Ebből csinálni kéne egyet. Következő kör 4 kártyával kezdődik. Tehát 4 kártyát tudok kijátszani, úgymond. 3 red draw. Az sem rossz. Gain heroism equal to the cost of all heroic card. Jó, ez ebben van egy. Hát így nem nagyon kell beszélgetni senkivel. Olyan, amit nincs mit felvenni se. Akkor... ezt be tudom nyomni. Hát Deadpoolnak is, meg Stormnak is. A Deadpoolnak. Legendary combat bonus. Start the first 3 turns with 4 card plays. Jesus! Ez igen bátyja. Ki lettél kerázva. Spread to love. Enfuego plus 1 chain. 50% chance to apply bleed. Ja, és akkor a chain 2-t visszaveszi chain 1-re. Hát az jó. Plusz egy chain igazából. Van resist. Ez lesz. Kat is be tudjuk nyomni, de én még inkább ránézek itt Venomra. Forceful knockback in any direction. Hát azért a forceful knockback az jobb, mint a sima knockback. De akkor ki tudom választani, hogy merre üsse még irányba. Az nem mindegy nekem. Ehhez nincs elég nafta. Jó. Nincs hozzá elég copy, tehát nincs elég kártya. Ja. Laggolj el. Привет, Hunter. Tony and Dr. Strange may think they're the epicenter Shield of our exchange. operations, but we all know this is where the real magic happens. Várjunk csak. Draw a card with quick. Nem főzünk semmit. I'm almost getting used to seeing you on your feet again. Almost. És akkor Tomb of Drakula. Hagy menjen. What the fuck is this? 5 karakter. Az összes DLC karakter kell hozzá, és penge. Azaz igen. Hát ez kész. Enough is enough. We must destroy Dracula, cut off the head, and the new breed vampires will fall. We don't even know where to find him. Well, we don't not know where to find him. I'm sorry, what are you saying? Honestly, I have no idea. I stopped reading scripts in 2016. I keep ad-libbing, no matter how many people tell me to shut up. Milyen scriptet olvasott ez, Dék? Exactly, like that. But no, I myself have no clue where the Big D and his army of foo-fangers might be. But one of your clients might. Depends.
You hiring? You? How? Hogy? Morbius said hemolisks give off a faint gamma signature, so I cross-referenced central satellite data to find concentrations of the stuff. Then figured Sin never flies commercial. Tehát műholdakkal akarják megkeresni a himalisknek a jeleit. De hát az hogy? Az nem egy vas, az egy élő valami. I had a hunch the mirror table could pick up vats of the stuff. If they shipped it anywhere, why not home base? When you put those locations together and see where they all overlap, voila, Dracula. And Sin, I'm guessing. You know I'm a journalist, right? By the goddess. What are we waiting for? Mire vártok még, azt mondja, csaj? Ja. Tehát Penge először megy Deadpool-al és Morbiusszal. Gyanítom, akkor 2 encounter lesz. És a második encounterbe fog csatlakozni Storm és Venom. Na, ezeket át kell alakítsam. They Jane 1 vulnerable, Jane 4 heroism. Kell lesz, hogy húzok 4 lapot. Select a hero consume half of their health to revive and alive with that health. Tehát, aki le van a földre knokkolva, őt fel tudom kelteni fél HP-val. Ez meg ad egy hősnek egy vulnerable status effektet, valamint elvileg ad 4 heroizmot. Ingyenesen nyilván. Kritikus támadó kártyát ad a kézbe. The Jane 1 counter. Jane heroism equal to the cost of all heroic cards in your hand. Fuhu. Erősnek hangzik, de most én ezt gyengének érzem, valamiért ezt a lapot. Jaj, Continuous Squad 2. De viszont ugyanazt a combat itemeket viszik, tehát 3 elosztásba. Jó. Nem sok opció maradt, csak tovább. Na hát így, hogyha le lehetne zárni a DLC-t úgy, hogy mindenki megfekszik, akkor azt mondom, hogy oké. De egyelőre mindenki él és virul, tehát egyelőre nem oké a dolog. Na, vámpírok mindenhol. Akkor, hogyha így áll a helyzet, gyanítom, mivel 2 encounter lesz, akkor először jön Sin, aztán pedig Drakula. Ennyi. Így tudom elképzelni a dolgokat. Ja, a hidon. Ezt a csaj. Még a... megtisztítja az égboltot. Hát jó, de nyilván. Na és ott jön, tessék.
Jó. Venom, eat anything behind us. Why stop there? Deadpool, Morbius, anything comes across that bridge. Less talking, more shooting. Knock, knock. Ez igen. Le is lőtt egyből. Time to make a few house calls. Sin will turn her allies into Hemalisk. Attacking Sin will taunt multiple random enemies. Igen, ezt már ismerjük. Wow, that's a serious castle. Funny how no one knew it was here all this time. Most people couldn't point out De én szerintem pont amúgy a Maybe that's because it's pronounced Pennsylvania. a két erősebbiket rakta be a gyengébb ellenfél ellen. Ezt nem értem. Ó, ezeket tudom robbazgatni? Igen. Hét 26. Hát, valaki támadjon meg. Nagyon jó, ez 4-et adott instant. Bazzak, hát alapból itt van egy Himalisk az oldalunkon, basszus kulcs. Na hát először nekiütöm a csajt. Jó, most mindenki engem fog támadni. Egyszer. Hogyha most az van, hogy csak Pengét nem szabad, hogy megsértsék, már pedig azt nem hiszem. És mindenki Deadpoolra támad. Ketten Morbiusra, de Pengére senki. De Pengére is egy fő. Azt mondjuk, ne, azért nem olyan egyszerű. Ez egyet elhasznál. Hát legyen kevesebb vámpír, mert azért sokan vannak most a pályán. Pap! Így van. Level up plusz egy Enfuego.
Legyen. Tehát Deadpool, Penge, Morbius, Penge. Hát Penge is fog kapni pedig. Morbiusra megy. Ezt kettőbe tudom rárugni. Oh my god. Ezt egybe. Block resist 2, jó, ez kell. Ugye mindjárt fel kell a csaj is. Jó, igaz, az resist, az nem counter. Add meg. Jogos. Somehow I always knew I'd end up here. And I could never picture myself in Dracula's domain. Little old me storming Dracula's castle. Várja, Fuego. And the living vampire? Ah, what a crossover! I'm glad someone is having a good time. If target has bleed plusz 121 damage. Az nem lenne rossz, ha 4-et tudnánk valahogy generálni. Ez így 2. Hát én is elkaptam a vérezést, mi van veled? Ha jól sejtem, úgy van. Most az a terv, hogy ebbe a körbe szint megöljük. Kérlek. Egy legyen jó a kettőből. És nézzük, hogy nem lesz. Ami plusz 2-t ad. És nézzük, hogy 0-át ad. Hú. Az egy lap. De várj, hogyha 2 lapot kijátszok. Akkor meg lenne a 4. Hát Deadpool is vérzést kap. Retribution, Taunted. Mindenki is Taunted. És akkor 2 kártyát tudunk még használni, azt mondja Quick. Most akkor mindenki Morbius? Szerintem igen. Vagy hát nem. Csak a fele. Na és ez a Deadpool Penge kombó. Elvileg meg kell borítsa a csajt. Így van. Ez konkrétan 2 kör volt. Penge szintet lépett.
Haj meg! Na ki fogja megölni? Meg a Storm kollega. Akkor elhiszem, ha meghal, szétrobban a tested darabokra. Megint csak elrepült. Most ez... And then some. Venom and Storm with me. Morbius, Deadpool. Can you buy us some time? Time for what? Let me guess. Tombside chat with Vladdy the Vamp Daddy? More of a pointed discussion. Ez igen. Storm és Venommal menjünk a Drakula kastélyába. Hát itt is vegyesen lesznek, gondolom, egyből vámpírok, meg egyből Drakula. Tehát úgy tudom elképzelni. Hát ugye minden hős, minden szuper gonoszt, úgy mondom, kétszer kell leütni. Na. Úgy látom, a harcmező az egész jól néz ki. Defeat Drakula to complete the mission. You must see it by now, Dracula. Your game is coming to an end. Á, tele van. You will be our toy. Good. You're feeling confident. I don't want any. Azt hittem, hogy itt nem lesz ilyen robbanó szar. Keep talking. I'm gonna enjoy this. Ez a legjobb lépés. Ja. Azt majdnem megöli. Bár még ha 4-ig fel tudnánk tornázni, fel is tudjuk ezzel. A lappal. Van itt már area damage-es lap. De jó, hogy magától nem bír... Tehát így húzom a... Hogy hívják, hogy magától nem csúszik egy oldalra csúszka. Érdekes. Hát ez 3-ért. Ez 2-ért. Ez a maximális erőért. Ex-host. $461, 371, 371.
Ez is ad plusz egyet. Azt kéne Drakulát beütni a tűzbe. De hogy kitalálták, hogy ne tudjon egyből belepusztulni? Forceful knockback. Az 2 kijátszott lap után fog tojni. Hát nem tudom, kezdetben próbáljuk először, hogy a vámpírokat verjük le, de hát az a baj, Drakula. Kétszer kell lezúzni. Ez meg instant egyszeres támadás. Nem tudom, még lesz a jobb taktika a végére. Frenzy? Visszatöltötte a HP-ját, mi? Az igen. Jane vulnerable. És for heroism. Éven beállod a hátra. Aha, aha. Frenzy? Nem? Nincs frenzy. Várjál, mert még lehet, hogy meg is tudom ütni? Vagy rugni, vagy valami. Egyszer. Pengével?
Na, rá csak ő hal meg. Na így az igazi. Na, a Drakula egyszer le van downolva. Penge, Penge, Venom Storm. Penge, Venom. Mindegy, úgyis lesz automentés most. Hátram a kört, ugye Venom bleedingezik, tehát vérzik. Ja, még jobban. Ugye itt nincsen Hunter, hogy vissza-HP-zzuk a karaktereket. Mert Hunternek vannak ilyen kártyái. Tehát így jó nehéz a játék. Hát ez jó szar. Your appetites are your own, beast. I simply gave you a reason to indulge them. We will satisfy them with your flesh. Forceful knockback. $531. Na várjál, milyen kártyánk van még? Jaj, még senki sem halt meg? Hát az mondjuk a következő kör beszélhet. Plusz 4 lap. Jane bleed, hát neki már mindegy, már így is bleed el, Venom. Most a Ravenous maxon van. Azért ilyen sok sebzés van. Bleed. Dark Incubation. Ez ugye ingyenes. Tehát egy olyan lapot kell beaktiváljak, ami plusz 2-t ad. Abban mondjuk nincsen sok. Ez egy. Bloody Frenzy. Hát ez itt pusztítan a nagyobbat. De... Nice. És Storm győzi le.
Wifi Drakula. Látod, egyesével már nem olyan nagy jagellók, mint tegnap voltak. Mert tegnap egyszerre ketten voltak a pályán. Azért voltak kemények. És nem tudom, hogy ilyenkor miért nem hagyja abba a játékot, mert már vége. Csak idő kellett neki. Jó. Eltört a lábát. Na? Penge lesz a kemény? Elővette a kardot. Belerúgtam a melkasába. You think you've won? Without my grand endeavor, nothing will protect you from what is coming. Nem fog tudni megvédeni minket attól, ami jön. We'll manage. Oh, did you want to get a lick in? Oh no, you had it handled. My concern, as always, is the bigger picture. Mindjárt szét fog bomlani az épület. Mencs meg! The new vampires are no more. Kitört a lába. Az igen. Maybe. You like pancakes? It is past time we go. Never been so happy to see a shiny blue hole. Oh, except for the time I met Ronan the Accuser. It's beautiful. Kemény. Do you think he's really gone? I'm cautiously optimistic. Hát elvileg megfeküdt, és elvileg ez csak 2 csillag. Jaj, mert egy hősöm knokkolva lett. Tudja, hogy az volt a probléma. Mert amúgy 4 kör alatt, baszki, 2 kör alatt teljesítve volt a 2 encounter, azt nem tudom elhinni, hogy csak 2 csillag. Ja, így már igen. Mert egy hősömet knokkoltak. Őket fel kellett, hogy keltsük. Se baj. Na így így már igen. Ez volt a DLC befejezése. Mondjuk még itt lesz egy-két dolog, beszélgetés, stb. Még egy videóbevágás. Szín túlélte. Nem tán nő alakult át valami...
Hát abból is egy vörös koponya lett. Olyan, úgy néz ki, mint a jánya. Basszus. Hunter, I'm at the grotto. There's something here you'll want to see. Go to the grotto. Carol Danvers. Join the hangout? Na várjál. Szerintem először azt kellene megütni. They don't tell you about leadership. All the paperwork. Hát egyértelmű, hogy Blood is Morbius. water. Hát ő szerintem nem szereti a csillagokat. Nézegessünk csillagokat. My childhood was terrible, Hunter. Tell me something good about yours. Well, I enjoyed exploring the Nagyon komoly kombóval lett teljesítve 4 kör alatt a szín és a Drakula boss harc. Ugye Encounter 1 és Encounter 2. I could go back in time. Csak egy kibaszott hősöm megfeküdt az 5-ből. Life seems És ezért -10-et levett. És nem lett csak 2 csillagos a 3-ból. Pedig ez körre, ez kurva jó volt. 4 kör alatt. 2 boss harc. Ráadásul 2-szer kellett mind a 2-t legyőzni. Kemény. Hold tight to chose memories. I guarantee those memories are better than the actual experience. Most nézd, a háztetőn ülnek. Makes memories worth treasuring. I suppose you are right. Maybe someday I will look back on this period with longing. Naturally. This is when you met me. I don't think even my memories of you can compete with the real thing. Doctor, do you ever think about having kids yourself? Intriguing. Biztos nem? I don't even know if I'm capable of such a thing anymore. But if I was, I would want to ensure that my spawn were not afflicted with my condition. What about you? Nem tudom. Vagy éppen maradjunk őknek. I would love to have kids and raise them to be strong, capable, and to fight for what is right. What's stopping you? The ever-looming threat to our existence. Ah. Yes, okay. Sounds like an excuse to me. Tomb of Drakula. It's always nice to get out and about. Elment. But it is better Plusz 12, de lehetett volna több is. Ilyen 18. Hát jó, mondjuk maga az activity se plusz 7-es lett, csak plusz 5-es. Mindegy. What the fuck is this? Meteor. Bebaszódott a földbe egy meteor. Szemülgetsz. De ennek utána kell járni. Nagyon gyorsan. Na várjál, Carol Danvers-el kell itt beszélgetni. De az a meteor, az merre volt? Na várjatok, mert azt nem vágom. Mysteryként jelölte ki a meteort. Nem látom a térképen olyat igazából. Most mindenkivel beszélgetni kell? Vagy mi zú is van kint? Várjatok már, még nagy a tumultus. Salutations, Hunter. How's my favorite hunter? Na, takarodjatok arrébb. Van Deadpool kocsia.
Hunter. Ta-da! Our very own We86, the Prince of Darkness. De általában egy DLC-t mindig úgy zárnak le, hogy a játékot teljesen mindegy. Drakula meghalt? Hát ő rendesen belevert verve a melkasába a cucc. Úgyhogy gondolom, hogy igen. Now there's no more Dracula. New breed vampires seem to be clearing up as well. Na, tehát már az új típusú vámpírok is megfeküdtek. To sum up this once only, fingers crossed, takedown of the vampire overlord of all time. I can say, Dracula reigns no more. Na várjál. Legyen ez. Centuries, the Prince of Darkness has owned the shadows, but no more. Here, here. Tonight, we drove a stake through Dracula, and drove them both into the ground. Bit out there, but I'm with you. Time to finish strong. Now the world throws off Dracula's No, meteor, meteor. and looks forward to brighter days ahead. Goosebumps all over. Really? I thought it was over the top. Most, hogyha Hunter viccelődött volna folyton ezekkel a szövegekkel. Oh, about what? The greatest vampire hunter we know defeated the granddaddy of all vampires. Vampires with a Y and countless other fanged creatures of the night. I don't know, Hunter. Nem tudom, Hunter. What do you think you'd want to discuss? Talk to Blade. Salutations. A caretaker is. Dália. Van penge. You finally got to take down Dracula. And it felt good. Jó érzés volt lekurantani Drakulát. I know we're supposed to be relaxing, but I still can't shake the feeling he's gonna Még rise. pörgőrugással rúgta vele a melkakasába. Ez kemény volt azért, bátyja. We can go back and check. Jöjjön nézni? Nyomjuk be ezt a szöveget neki? I did not get to go with you. We can go back and make sure he is truly dead. That's a no-go. The place is practically rubble now. Hát azt láttuk, hogy összeomlott. Vagy na. Nothing to worry about if Dracula is trapped in a coffin and underground. Yeah, all right. That helps. I wish I could have seen Dracula's Segítő neked. by you. It's gonna feed my ego for weeks. Nothing can bring me down now. Remember, you did not do all this on your own. This weird-ass crew we put together did some good. Not in any rush to work with some of them again, though. Az igen. Just say Deadpool. You will not be offended. You read my mind. Na, azt tudjuk, hogy mindenkivel lehet beszélgetni. A kiinduló ponthoz csapódott volna be az a meteor? Basszus kulcs. Elemental altár. Combat item. Azt megadta legalább. Akárhol nem lehet lemenni ebbe a lekvárba. Ó, ha tudnám, hogy végponton csapódott ez a szar.
Hát most egy tör van benne. Almost as if it were meant to be. Perfect fit. Hát nem olyan nagy ez a hely, hát csak megtaláljuk, nem? Pedig mint hogyha az épület közelébe csapódott volna le. A cucc. Hát itt max csak a láda lesz. Legendary palett pengére. Jézusom. Az ott igen. Whispering Wood. The Hermit, tarot kártya. De hát még ezeket sem gyűjtöttem össze mindet. Hát nem. 20/22. És szerintem az is egy teljesítmény, hogy mindent össze kell szedni. Ez most már szinte biztos vagyok benne. Ennek itt ilyen jagelló virágok. Ezeket az ajtókat törgeltük át folyton. A skilljeinkkel. Agatha's Cottage, Gideon Cross. Hát az nem ilyen zöld terep volt. What is this? What the fuck is this? Hát ugye azt értem, hogy a ládákat ki tudunk nyitogatni. Mert tehát van hozzá kulcsunk. Ugye? Ugye? Arra is el lehet menni. Mystery. Hol a rákba esett le az a meteor? Ne szopass már föl. Szopat a játék, figyeld. Stone Terrace, mi a tököm? Valami jó magas pontra. Jaj, ezt is ki tudtam nyitni. Ezeket a rúnás szarokat.
Elder Atom Shrine. Oh. Vannak ilyen gombák. Azaz. Legendary palett. Hát nem tudom eldönteni, merre menjek. Itt volt a templom. Ahol mindig is volt egy ilyen fura pontja az egész játéknak. Újra nyitna a ládát. Ugye ezt meg Dr. Strange analizálta nekünk, még a sztori folyamán. Agatha's Altar. Arcane Chest. Hunter's Folly. Standing Stone. Tehát ez a kiinduló pontja a karakteremnek. Annyi fix. Hát itt is van egy láda. Öcsém! Misty Moors. Garden of Envy. Hát itt jó sok láda van, még nincs kinyitva, de viszont... Legendary. Van egy szobor. Olyan pont itt vagyunk, ahol elméleti síkon van valahol két láda. Csak azt nem tudom, hogy eldönteni, hogy merre, hol, minek. Tehát itt lefelé, ez mögött még lenni kellene valaminek. Vagy ha valami titkos lejárat lenne, ezt jó lenne megtudni. Hát gyanítom, hogy ezekhez van köze. Standing Stone. Ide is lehet gyors utazni, beszarás.
Hunter's Folly. Ha előre fele haladok, akkor itt lesz jobb kézre egy legendary láda. Ez mondjuk érdekes. Hát... igazából tényleg itt van egyből balra. The Wild Cliff. If it was here, Autumn would show me. Reveal. He hears me, but has no answers. Pedig azt mutatta itt ezt a bazin egy felhős részt. Valahol belebaszott a meteor. De hova basszus? Hova a gyászba? Hát azért könnyebben, hogyha a játék kiírná, hogy merre történt meg ez a folyamat. Szerintem. Ezt értem, hogy körbe szaladgálom a mappot. Van egy kis tó. Le lehet menni. Már körbe mentünk az épületen. Ezt nem tudom hova rakni, bazd meg. Hogy mi az a meteor. És hogy hol van. On your mind, Sarah? Too many things. As always. To me, Dracula was eternal, a threat that would always lurk in the shadows. Think of what other eternal threats the Midnight Suns could put to rest. Let's enjoy this victory before we look to the next. So what else is on your mind? Ah, mit akar még mondani? Tenge jött ide legelőször. Ide az Abbey-be. De most ugye el akar menni, hogy mi a lényeg. Egy vámpírvadász nyerte ki Drakulát. Az mondjuk miért olyan hihetetlen? Szerintem annyira nem. Meglepő. Ne aggódj. Ő magában is erős. Blade has surpassed every hurdle before him. I think this achievement will be foundational. Perhaps. But without direction, without his true north, where will he go? He's come so far. I couldn't stand to see him lose the life he's Vagy keressek rá neten, hogy merre van az a meteor helye. Hát az kéne. Hogy még ebbe a streambe meglátjuk, hogy mi az, hogy mi van benne, vagy nem tudom. Menjünk vissza a partiba, a barátaink közé. What is on your mind, Sarah?
Before you arrived, Morbius said the tacos have an invigorating mouthfeel. Deadpool and I both laughed. For very different reasons, I assure you. Hát, kemények, kemények. Egyben ez a kifutó rész. Arcane chest, a common. Arcane level, max level. Dreamer's Descent. Csak az lesz, hogy rákeresek én. Tehát ő... Rákeresek, hát remélem ezt nem hozza ki nektek. Meteorite location. Misty Morse. Várj, azt írja nekem a játék, nem a játék írja. Elméleti síkon füstöt kellene lássak, nem látok semmi füstöt, bazd meg. Akkor az miért van? Várj, már most megyünk a Misty Morse-nál. Papírformailag. Garden of Envy. Hát ebből gyorsan kiléptünk. Itt többször is találkoztunk az anyánkkal, Lilittel. Nagyon sok gombát találni itt. Misty Morse. Ott van a meteor. Kiverje a szememet, hogy verjem bele. What the fuck? Interact. This does not look like one of Stark's machines. This is more alien. Legendary Skin Tone, Gamma Coil. Tehát érdekes. Hogy több mindent nem raktak bele úgymond ebbe a... Hogy hívják be?
meteorba. Mindegy, de rányomtam, és meg lett, az a lényeg. Hát akkor ez a rossz irány, a túloldalt vannak szerintem a kollégák. Így van. Carol, one last thing. Yeah? Did we finally learn how vampires were created? Did the team discover how Dracula made vampires? You'll want to sit down for this one. It turns out that you're asking me about work when we're supposed to be celebrating. Go. Ja. Menjünk ünnepelni. Elzavart minket szabályosan. Morbius. Now that we've defeated Dracula, do you think I could become king of the vampires? Is that something you aspire to? Honestly, no. Nem lett rossz amúgy ez a DLC, én szerintem. Create a power vacuum. Maybe it's better to take command of the situation now, rather than wait to see what fills the space. The ID has merit. You are not fit for the role. I would destroy you. Jó legyen a legfelső. We could use an army of vampires on our side. Yes, but getting even 2 vampires to work together is like herding cats. Honestly, I'm not sure how Dracula managed. Dracula herds cats? Maybe. I wonder if that was his secret. What would you do if you were in charge? I don't know. Azt nem tudja Put pontosan. everyone on a diet? You might struggle to convince the larger vampire families to stop feeding on innocent people. Yes. And I'm sure Blade would blame me for that too. Come to think of it, I don't want to deal with the headaches of jurisdiction. But a vampire can dream, can't he? Na viszont, ez oldal csak ők ketten vannak. Át kell menjek a túloldalra. Ez nem az. Itt van lépcső. Itt van Dr. Strange. You do not seem very enthusiastic, Doctor. Something on your mind? I was actually just thinking of Dracula. I had every confidence he would be defeated. But Our enemy is vanquished, but it feels odd somehow to know a legendary figure, villain or not, has left this world forever. Hát most úgy adták elő, mint hogyha megöltük volna Drakulát. Hát akkor higgyük is el. I have felt it too. I'm surprised at your sentimentality. Tehát lenyűgözi a Na, faszom, se tudja kimondani. No, not at all. If anything, it's misplaced nostalgia. Szentimentális Dracula was more than just a fable from your books, Doctor. hozzáállása. Na, ha már kibírjuk mondani. Considering the company I keep. It is not the type of thing most ever have to consider. True. We should waste no more time on it. Szentimentalitása. Jézusom, ez a szó. Yes. Fú! And the tacos Na, egyetek takót. are unexpectedly delightful. Így van. Itt még van Peter Parker. Join the party. Oh yeah, this is great. I don't get invited to a lot of parties, and when I do, I'm usually late to them. You seem distracted. Yeah. After defeating Dracula's menagerie of unholy fanged terrors, all we get to do is turn our attention. Hát mondjuk sok közük nem nagyon volt a többi karakternek a Drakula legyőzéséhez, de hát ez van. Take the time to enjoy that we won. You're right, Hunter. Jobban tényleg a 4 új DLC karakterek voltak játszatva, 5-nek Penge, meg 6-nak Hunter. Ennyi. Ez a 6 karakter. Stop bank robberies and purse snatchings? Come to think of it, I don't really unwind. Maybe I'm perpetually wound. Na most ez a General Mission-ekhez nyilván vittem más karaktereket is, de
Ez nem számít bele. Ez nem story. Take a moment to brace. This ends healthily. Do not let past failures control you. Let your successes outshine them. Oh, wow. How much you gonna bill me for this session, Doc? Look, I know from experience that when I don't act, people get hurt. But I understand where you're coming from. Everything has a balance. Okay, enough shop talk. Proverbial partner. Jó, hagyjuk abba akkor. Who wants to see me make balloon animals at a wedding? Huh? Én is azt mondom, de itt van Storm. It's nice seeing everyone unwind. I'm glad we're doing this. I agree. We deserve this. Especially after defeating Dracula and Sin. I heard you unleashed. Hát kiderült, hogy Sin felkelt. It was an exaggeration. Szétégett az arca, tehát mint hogyha vörös koponya kopi lett volna egyből a karakter. So you lied. Why tell everyone otherwise? You talk as if I've deceived our team. You know by now that I keep the extent of my powers hidden for everyone's safety. I do. A közös erőnkkel meg tudok menteni mindenkit. In time. With the vampire situation taken care of, I hope that gives you some closure. It does. I'm glad to see Dahlia here as well. That helps. Have you spoken with her yet? A little. I want her to mingle with the rest of the midnight. Úgyis megyek beszélni vele is. It is nice to see her among friends. I agree. I'm glad we got to give her that chance. Várom, itt a Deadpool-os kocsnál van még jó sok ember. Ugye már a penge kilőve. Jól van. Should we begin the exorcism? What are you on about? Milyen ördögüzésről beszél, csávó? I can enjoy parties if they are small and have nothing to do with me. So? Na, akkor mégiscsak élvezed a partit. I'm here for tacos. And to say, you did good, Hunter. I should have done more. My focus was on Lilith. I could have done more to defeat Dracula. Done more? I blame Caretaker for your impossible standards. Ez kicsit oroszos, nem, ahogy a csajnak az akcentusa. What you actually accomplished. Look at Blade. He led the team that stopped Dracula, something he has long desired. But how? He could not stand Deadpool. Thought Morbius was on the verge of losing himself to bloodlust. Hát ő meg... nem tudom, az a karakter az kész volt. Just because Peter Parker asked? And what about Storm? Jó, kihagyta a Stormot. He would not have wanted to add stop a vampire blood apocalypse to her many burdens. But you changed this. You bring us all together. Hogy én megváltoztam. Prickliest cacti among us, we can do more than just work alone. You think you were not present to stop Dracula's threat? But you were, in spirit. Blade led the team the way you lead us. So yes, Hunter, you did good. Now go get a taco. Menjünk tacót enni. De... még mindig van valami a csaja. Not counting surprise cannonballs into the grotto? Niet. Tacos come pre-smooshed. Ne szopass már föl. Biding my time for a surprise cannonball. Meguntad? Köszönöm szépen. Még sokan várnak a sorukra. Farkas. Depends on your definition of a party. Jaj, talán farkas is volt. Looks like plenty of food. Could go for A something. DLC-ben kötelező volt farkas is, úgy emlékszek. At least you are among friends. Meg Magic is. You got me there. It's a solid group. Mert ők ugye X-menek. Job Merc can hold his own. Deadpool is slowly growing on everyone. Yeah, like mold. Told Dahlia what happened. You can already hear it in her voice.
That weight on her shoulders is gone. I know that burden. Sounds like she found peace. It is good she came to the party. I'm sure the SUNS will make her feel right at home. Do you think Blade will try to give her chores? Hope not. Sending me out to trim the hedges was only funny the first week. Na de még várjatok, mert ugye még itt is van pár ember, de viszont még bent is az épületbe. A francba. Then let us share another round. You're on, bub. Ki is ment a fejemből. Venom. Oh man, have you tried these tacos? What's in Eddie Brooke. You could ask Deadpool, but I do not think you will get a straight answer. You know, I don't care. Anything beats eating vampires at this point. Although I've ingested so many vampire guts, I'm worried I might turn into a vampire. That is not how it works. You must also be bitten by a vampire. Hunter, we've been fighting vamps for ages. I've been chewed on more than a well-used dog bone. Joke, I would not worry. If you turn, we'll stop you. Do not worry. If you turn, I will put you down myself. Thanks, I think. I'm sure Blade has a wooden stake on hand. Nem volt annyira boldog a csávó ez ügybe. Yeah, I'm good. Eddie, I am not actually worried about you turning into a vampire. Do you know why? Vampires do not crave tacos. Really? Hát az biztos, hogy nem csinálnak takót. Vámpírok. Morbius és Penge eszik takót. Hát ők nem igazán. Well, in that case, I'm going back for thirds. Jó, Deadpool. Last time we had a party, things went south. But don't worry. I've counted at least 6 ways I can spice things up. No funny business. Let's hear it. Why stop at 6? That is a very specific number. Are you coming up with more plans? Cooking up hijinks is a full-time job. Besides, I don't think any of them are legal. Teljes idős munkába akar nyomni, hogy micsoda? A smart move. To be honest, I'm cool with watching everyone drink their family-friendly jungle juice and let loose. We are here to celebrate our victory. Na jó. It is an appropriate time to be loose. Az ünneplésnek vége. Our victory? I know you weren't there when we smoked Dracula, but I did like all of the heavy lifting. Tehát konkrétan ráborítottunk egy egész épületet. Pluszba Penge belerúgta a hasába. Nem is tudom, ez miféle anyagból készült, tárgyat a szívébe. Ami hatásosnak tűnt. Na jó, hagyjad magad abba. Még mindig van valami vele. Még egy-két fejlesztés marad amúgy. A DLC utánra. Hát nyilván azt nem fogom streamelni, mert ugye már elfogyott a sztori. Csak a General Mission-nek véget meg nem fogom streamelni, hanem majd új játékot kezdek streambe. Még egy dolog, ami esetleg érhet videót, azt nem mondom, hogy streamet, csak videót, a 4 DLC karakternek a legendary küldetése. Amikor a legendás kártyáit meg tudjuk szerezni a karakterekhez. És itt van a joystick-ám, akit megmentettünk, a Dália nevű kislány. De mesélj el nekünk valamit, hogyan érzed magad itten? I'm doing as well as expected for someone who was tortured by vampires. Konkrétan a kiscsajnak a vérét akarta felhasználni Drakula.
egy olyan szérum előállításához, ami a vámpírokat szuper vámpírá teszi. Kint szaladgáltak volna a napfényen, meg ilyesmi. Hát ugye boostolta volna a vámpírokat. Saját magát is, mert ő is kint mászkált a napfényen. Csak ugye amit a Morbius csávocska kitalált, az nem volt elég jó. Úgymond kevés ideig hatott a vámpírokra. Aztán elkezdtek szétégni a napfényen, ugye kevés volt a határidő. Ezt akarta Drakula a saját laborjába felturbózni. Csak hát megállítottuk kétszer, másodszorra bele is halt. Elméleti síkon. Storm was right about you being a big flatterer, huh? Értem. Hát elvileg akkor a csajszakámnak ennyi volt a... I hope we meet again. I'm certain we will. Looking forward to it. Jó, hogy messze mentünk a csajtól. Great party. So what's up? Hát ez kész. Take care, Dahlia. You too, Hunter. I hope we meet again. I'm certain we will. Mondd el ugyanazt még vagy kétszer. Looking forward to it. Jó. De a többiek miért nem partiznak? Jaj, fast travel. Hát... Bátyják, hát veletek mi van? Be vannak zárkozva a szobába? Vagy mi van ezekkel? Be. Nem tudom bemenni. Az szép. Következő nap. Ja, pluszban még egy meteoritot kerestem egy 20 percig legalább, ami becsapódott az ebbi területén valahol. Aztán egy érdekes... Mi volt ez a hang? Hát ez nem biztos, hogy vicc. Itt van pókember. Hát ez mit akar itten, bátyja? Having a rough day? I've had my fair share of rough days, but I'm finally reaching my breaking point. So, what is the problem now? Eddie won't listen to me. Nem akar meghallgatni téged? Azt mondja, I'm surprised. Hát a legalsót nyomjuk be. I could. I can speak with Eddie if you wish. No, that's all right. He'd feel like we were ganging up on him. Azt hittem elküld minket megint. Eddie's vampire investigation. It feels like we're on one wild goose chase after another. I'm worried Eddie's about to jump into the deep end. Segítek, bátyja? Then it is good that you are around to throw him a rope when he needs it. I've been trying, but I feel like I'm starting to run out. És akkor annak a karakternek adja oda a pontokat, aki már nem kell, hogy kapjon. Ezt a játék egy kicsit alakíthatná valahogy pozitívabbra. De azokkal generálna ilyen beszélgetést, akinek még van értelme, hogy kapjon pluszpontokat a skálájához. So let Eddie have his fun. I trust your judgment. Ez kell. Nézd meg. Ez kész. De bezzeg, ha Venommal beszélnék, akkor nem nyomná be. Hát ez... Hát, hogy amúgy is kell ezt beszélni még Venommal.
Jó. Itt van Charlie kutyú. Persze hát a fejlesztések ugyanúgy peregnek tovább. Még itt van Morbiusnak a laborja is. Jó, akkor beszéljétek meg fele. Elkészült a Rune of Force. Show applies forceful knockback until end of turn. Azért az kemény. És akkor most tudunk válogatni, mert mind a kettőt beadta. Better, faster, stronger. Tehát akkor először a Morbius, ugye így akkor meg lesz a teljesítményes az összes Morbius fejlesztés után. Aztán pedig befejeződik majd a Stormos. Legendary. Először a kisebbiket. Storm Shield, és kiadta basszus. Ki bírta adni a Storm Shieldet? Ez igen? Forceful knockback és kell a Storm Shield. Apply to resist to all allies. Ez ha tovább van fejlesztve ez a kártya, akkor 2 resist mellé minden szövetségesem kap plusz egy countert. Azért az kemény. Szerintem. És akkor itt van a Legendary. Ha beadna még egy ugyanilyen kártyát, tudnám fejleszteni. Ha van hozzá elég pont. Arc. Chain 1. Next turn plusz 2 chain. Egyből kitökött még egy új lapot. Hát ez kész. És kicsapta a pengéhez a glaive-it. Ezt újra. Újra. Bazd meg. Utolsó rerolt is eldövöm. És ebben van 3. Akkor nyilván ezt a 2-t viszem. Így van a new item bench available. Az pedig itten van. Phoenix Flame. Mondta, abba craftolok egyet. Ja. Combat terápiára el tudom küldeni Venomot, az igen. Hát ez szerint ő lesérült keményen. Fú. Morbius 1 nap múlva, Deadpool 3 nap múlva, Venom is 1 nap múlva. Akkor Storm maradt. Morbiushoz rakott ki valamit. If target has bleed, quick, forceful knockback. It's hard to keep these fangs sharp. Szerintem apply modot nem tudok rárakni. Nem is igazán van úgy essence. Na de... Te.
Kell beszélni caretakerrel. I wouldn't have thought so, but it's good to hear those bells again after all this time. As hard as Sarah tried to keep you out of the tower, you always found your way back in, just in time. Hát azt hittem, hogy komolyabb cuccot fogunk kapni érte. Na elvileg most itt több mindent ki tudunk főzni. Jó. Help hero. Na ilyen még nem volt. Can I ask a favor? Legyen a gloss. Thanks, Hunter. Nos, kacik és lányok, innentől kezdve már csak Counter-attack Hydra Force, Destroy Device, Defeat Turnet Hydra, tehát akik átalakulnak vámpírokká menet közben, Defeat Heavy Enemies, már csak General Mission-ök maradtak, Protect Hydra Device, Summoning Cycle, Stop Hydra Track, Defeat Nest Mother, Supply Run és Defeat Enemies. Tetszett egy videó, csapjatok egy lájkot, iratkozzatok fel chatira. Még egyszer szerintem videók formájában fogunk még találkozni ezzel a játékkal. Az pedig úgy néz ki, hogy már Deadpool majdnem, hát még kell 20 pont a level 5-höz, és akkor eléri a legendás küldetését. Ez Morbiusnál még csak level 3 lesz, közel van hozzá. Storm level 2, majdnem közepe. És Venom úgy áll, hogy ő meg, hát ő meg éppen túl is lépte egy kicsit level 2-es közepét. Tehát legelőször Deadpoolnak lesz meg ez a legendás küldetése, ez szerintem ezek csak videók lesznek, mert ez tényleg 4-5-6 perces küldetések lesznek körülbelül. Aztán meg nem tudom. Lehet, hogy ez úgy lesz, hogy ha meg lesz ez a küldetés, akkor a generál küldetésben instant lenyomunk mondjuk egy Deadpoolos ránt, hogy megnézzük azt a kártyát, hogy fel tudjuk-e húzni először, és meg tudjuk nézni, hogy milyen akció közben. Hogy így legyen értelme megszerezni ezt a kártyát, értitek? Még egyszer Fishman voltam. Lehet, hogy még visszajövünk egy óra hosszára, 10 óra után. 10 óra után, ja. Egy Run Pressure játékra. Így van. Szerintem visszajövünk. Fishman voltam. Sziasztok!